Ki hallotta már azt férfiak közül, hogy nem figyelsz rám? A többiek csak nem figyeltek. És múltkor hazajön csajom, vett 6 ruhát. Azt mondja, tart divat bemutatót. Ó, de fasza, egész héten ezt vártam. Kijön az első ruhába, azt mondja, szép. Van nekem ez a igenmondó arcom. Ez a nem túl nagy nevetés, csak ez a kicsit ilyen műmosoly. Hagyd így, 2 másodpercig várj, és mondd azt, hogy szép. Ugyanezt az arcomat használom selfie-nek. Ugye, mert a nők képesek 300-at csinálni, bazd meg mindegyiken te leszel. Hiába tartom így a pofám, én nem is pislantok, csak csináljad. Bármilyen nő a saját fényképezőjével csinál egy képet, utána így saját magát kinagyítja. Ez jó lesz, de mondom, én ezen pont kezdek tüsszenteni, a taknyom így megy ki az orromból. Hát de neki csak ez tetszik. Hát mondom, akkor legyen ez. Hát azért nézek ki úgy mindenképpen, mint egy hülye. És akkor jön ki a következő ruhába, szép. 1, 2, szép. És úgy voltam vele, bebizonyítom, ő se figyel rám. Minden alkalommal, ahogy kijött, lecseréltem a pólómat, mondom majd a végén. Kijön az utolsóba, szép. Mondom, szép, de mondom, te se nagyon figyelsz rám. Mit nem figyelek, hülye gyerek? Azt mondod, nem vettem észre, hogy cserélgeted a levett pólóidat? Én meg 3-szor már ugyanabban a ruhában jöttem ki, te paraszt.